Sziasztok! Ez itt a Ribble and Nerf Hungary. Egy rövidke unboxing videóval jelentkezem. Megjött a Jézuska, ez itt a Milsig T17 Ribble és Paintball puska. Nézzük is akkor meg. Van egy kis használati útmutató, ezt majd átbogarásszuk. Akkor Magfed 20-as tár, itt a tekerője. Teljesen jól működik. 0.68-as kaliber, ez a sima paintball lövedék, de ugye mi gumilövedékhez fogjuk használni. Akkor nézzük még, mi van itt hozzá kiegészítő. Hát ezek ilyen egyszerűbb irányzékok, szerintem majd red dottal fogjuk használni. De ilyeneket is adtak hozzá. Nem rossz minőség. De mondjuk én ezeket nem szeretem. Akkor nézzük még. Hát ez a tipikus olaj van hozzá. Szerelőkit. Itt plusz tömítések hozzá. Na és akkor nézzük meg. A ház műanyag. Az elején az előagy az fém. Itt láthatjuk ugye safe, semi és auto mód. Tehát mind a három működik. Jó, itt a tárkidobó. És akkor itt tudjuk állítani az FPS-t. Jobbra-balra tekerjük, és akkor ide jön a HP, a levegős palack, ugye ebbe jön bele ez a 0,2 literes kis palack. Hát csövet azt nem adtak hozzá hosszút, ez egy 21 cm-es cső, de hát lehet venni hozzá komolyabbat. Mondjuk érdekes, mert a manuáljában 30 cm-eset írnak, úgyhogy érdekes, hogy egy ilyen 21 centis csővel jött. De nézzük meg, hogy megy bele. Igen, így megy bele. Jó. Akkor ide megy a tár.